Biztosan ti is láttatok már olyan filmet, amikor egy nagyhatalmú, befolyásos, milliárdos nagyvállalat vagy más nemzet bele akar avatkozni egy kisebb ország belügyeibe. Ez a film is ilyen lesz, a szépség hibája csupán annyi, hogy ez nem fikció, hanem a valóság. És ami még ennél is fájdalmasabb, hogy Magyarországról szól. Még júniusban is érkezett az Action for Democracy-tól több mint 400 millió forint. Politikában ilyen típusú tömegű pénz nincs. Sose gondoltuk volna, hogy Magyarországon a baloldal az dollár-baloldal lesz. Bemutatom az amerikai politika legfelsőbb köreiben mozgó nehézsúlyú embereket, akiknek épp Magyarországra fáj a foguk. És beszélek arról is, hogy a dollárbaloldal a mahinációk ellenére miért nem került hatalomra 2022. áprilisában. Amerikai befektetéssel magyar baloldalt biztos, hogy nem lehet csinálni. Illetve arról is, hogy a lebukásuk után hogyan akarták eltüntetni a dollármilliók nyomait. Ezért vették le. Ez itt a Patrióta YouTube csatornája és a Megafon első dokumentumfilmje. A célunk a jövőben is, hogy utána menjünk mindannak, amit a hazai baloldal pártjai és a velük szövetséges külföldi üzleti körök el akarnak titkolni előlünk. Ha feliratkozol a csatornára és az értesítéseket is bekapcsolod, nem fogsz lemaradni a legújabb videóinkról. Most nyomj egy lájkot a videóra, és tarts velem! 2022. áprilisa óta feje tetejére állt a világpolitika. Háború, szankciók, energiaválság. Mégis a legforróbb témát itthon a hazai baloldal kampánypénzei adták. Kiderült ugyanis, hogy az ellenzék jórészt Amerikából érkező pénzből finanszírozta a választási kampányát. És hát még június közepén is érkezett több 100 millió forintos támogatás az Egyesült Államokból. Több 100 millió forint? 100 milliós adomány, ennek a segítségével tudtuk kifizetni a kampány utolsó Ez számláit. egy donortól vagy? Ez egy tételbe érkezett. Márki-Zay Péter kikotyogta, hogy az USA-ból fizették őket. Azóta kiderült, hogy ez a több 100 millió valójában majdnem 2 milliárd forint. Évek óta azt olvassuk és azt halljuk, hogy a baloldal és különféle leágazásai mikroadományokból tartják fenn magukat. De most a baloldal bukott miniszterelnök jelöltje elszólta magát, és kiderült, hogy a támogatásuk nagy része a kampányköltésből 1,8 milliárd forint gyanús körülmények között érkezett Amerikából. És itt most felismerül néhány kérdés. Vajon kinek van elég pénze és hatalma, hogy több millió dollárt adjon politikai kampányra a magyarországi baloldalnak? Ki lehet az, aki titkos szolgálati segítséggel képes létrehozni egy dollármilliós összeg kezeléséhez szükséges nemzetközi hálózatot? Kik azok a magyar politikusok, akikre ezek a nemzetközi körök rábízták a dollármilliókat? És a legfontosabb, a pénzért cserébe vajon mit várt el a külföldi hálózat a baloldal pártjaitól? A nyilvánosságra került információk alapján a több millió dollár az Egyesült Államokban bejegyzett Action for Democracy nevű szervezettől érkezett, és az összeget egyértelműen az ellenzék kampánykiadásaira fordították. Ennek a segítségével tudtuk kifizetni a kampány utolsó Ez számláit. egy donortól vagy? Ez egy tételbe érkezett. Van itt azonban egy komoly bökkenő. Ha a magyar törvények szerint valaki idegen országból származó pénzből politikai kampányt szervez, az felvetheti a tiltott pártfinanszírozás gyanúját. Márpedig ez tény. A baloldal miniszterelnök jelöltjének mozgalma 2022-ben az Egyesült Államokból származó dollármilliókból kampányolt a kormányváltásért. Mindenről megkérdeztem ifjabb Lomnici Zoltánt, a századék jogi szakértőjét is. Nem azért tették ki az arcképét, hogy szimpatikussá tegyék, nem egy kiállításra invitálták az embereket, nem Hódmezővásárhelyre, hogy az ottani falusi turizmust vagy a környékbeli nevezetességeket megnézzék az emberek, hanem ez kötődött ez a plakát sorozat a 2022. áprilisi választásokhoz. Lehet szómágiával, szóvirágokkal operálni, de attól még én azt gondolom, hogy ez egyértelműen kampánytevékenység volt, ez az én szakmai álláspontom. A szakértő véleménye elég világos.
ezek komoly vádak. Éppen emiatt a dollármilliókkal kapcsolatban megkérdeztem közvetlenül Márki-Zay Pétert is, aki Hódmezővásárhelyi irodájában fogadott. A finanszírozás modell az ugye ugyanúgy megosztott volt ebben az esetben, azzal a különbséggel, hogy most egy külön pártos kampány volt, és külön volt egy MMM kampány. A pártos kampányban természetesen a finanszírozást a pártok biztosították. Márki-Zay Péter, a baloldal volt miniszterelnök jelöltje, azt állítja, hogy áprilisban a baloldal és az ő saját mozgalma egy kampány helyett 2 ugyanolyan kampányt vitt végig. Mindkettő célja Orbán Viktor és kormányának megbuktatása volt. Ennek ellenére belefért az, hogy országszerte közös plakátokon kampányoljanak a baloldal pártjaival, és a baloldal kampányüzeneteit hirdessék 100 milliókért az interneten. Az Action for Democracy büszkén vállalja célját, ami nem más, mint hogy politikai változásokat érjenek el az általuk csak csatatérnek hívott országokban. Honlapjuk tanúsága szerint a szervezet világszerte az autokrácia, az autokrata vezetők ellen küzd. Ez a szóhasználat ismerős valahonnan. In the same month, Hungary's voters, against all odds, may turn an authoritarian ruler out of power. Nyilván nem Soros György az egyetlen, aki Orbán Viktort autokrata vezetőnek nevezte. Az viszont érdekes, hogy a nyilatkozat után felbukkan egy amerikai szervezet, ami hirtelen megjelenik a magyar választási kampányban, és a háttérben befolyásos nemzetközi pénzemberek állnak. Nézzük is meg közelebbről az Action for Democracy-t. Az ember, aki ezt az egész alapítványt Amerikából irányította, pénzt gründolt és összefűzte a szálakat, egy New York Cityben élő magyar, Korányi Dávid. A kampánypénzekkel kapcsolatos szerepéről magát Márki-Zay Pétert is megkérdeztem. Korányi Dáviddal milyen a kapcsolata? Nagyon jó. Találkoztak személyesen? Többször is. És a nagyon jó az mit akar? A gyakorlatban, mondjuk a munkában, hogyha Hát nagyon hálás tekint. vagyok neki azért a munkájára, amit ő végzett a hazai demokrácia érdekében. És mi az a munka, amit ő végzett? Rengeteg pénzt sikerült neki az Action for Democracy-n keresztül felhajtani, adományokat az MMM számára. Nagyon hálás vagyok érte. Korányinak kulcs szerepe van a balos kampányra kiutált dollármilliók kezelésében. De egyébként nem most tűnt fel a magyar politikában. Korányi 2009-ben Bajnai Gordon oldalán kezdte karrierjét. Kormányzati teendői mellett Bajnai már akkor is a nemzetközi pénzügyi körök embereként tevékenykedett Magyarországon. Korányi Bajnai bukása után a jól fizető energiaüzletágra nyergelt át. 2012-től egy soros szervezet energiaügyekért felelős igazgatója lett, és minő meglepetés a dollár baloldal pénzfelhajtója, az amerikai kampánypénzek biztosítója, palagázlobbista lett. Igen, azzal az LNG elterjesztésével és népszerűsítésével foglalkozott, amelyet felfoghatatlan tételben éppen most a brüsszeli energiaszankciók következtében akarnak eladni globalista üzleti körök Európának. Korányi már 2015-ben azt követelte, hogy Európa az orosz nyersanyagok beszerzését is szankcionálja. This is especially unnerving as the European Union needs unanimity to uphold or extend sanctions against Russia, a critical element in an allied strategy to deter further aggression. Therefore, lessening European dependence on Russian natural gas is vital. Újabban Korányi már a legmagasabb pozíciót betöltő hazai baloldali politikus Karácsony Gergely hivatalának alkalmazásában áll. Budapesti városdiplomataként New Yorkban látja el a feladatait, míg a szerződését is úgy írták meg, hogy távmunkában dolgozhat. Korányi Dávid felesége a modell Mihalik Enikő. A New York-i milliómosok életét élik. Korányi Dávid mellett azonban számos olyan ismerős névvel is találkozhatunk a szervezet tanácsadó testületében, akik a 2010 utáni kormányok heves bírálói közé tartoznak. Például Enneli Kounalakis, Obama egykori magyarországi nagykövete, aki 2015-ben napi rendszerességgel támadta az Orbán kormányt a migrációs politikája miatt. Vagy Zeid Raad al-Hussein volt ENSZ emberi jogi főbiztos, aki ugyanebből az okból rasszistának nevezte Orbán Viktort. De olyan biztonságpolitikai nagyágyuk is vannak a tanácsadó testületben, mint Evelyn Farkas, Barack Obama volt védelmi miniszter helyettese, és Wesley Clark tábornok, aki Bill Clinton elnöksége idején a NATO európai szövetséges erőinek volt a főparancsnoka, akikkel Márki-Zay és a baloldali kampánystáb a háború kitörésekor
napi kapcsolatban állt. Olyan szakértőkkel konzultálok erről, mint például éppenséggel Wesley Clark, volt amerikai 4 csillagos tábornok, akivel szintén egyeztettünk ebben a kérdésben, olyan NATO szakértők, mint Evelyn Farkas, egy magyar származású amerikai születési szakértő. Tehát nagyon komoly NATO szakértőkkel egyeztettünk ezekben a kérdésekben. A fenti szakértők mellett a kutatásaim során viszont többször szemet szúrt Karácsony Gergely és Korányi Dávid, vagyis az Action for Democracy igazgatójának a kapcsolata. Úgy éreztem, érdemes személyesen is rákérdezni a főpolgármesternél a dologra. Karácsony Gergely ugyanis korábban szintén teljes átláthatóságot ígért az előválasztási kampány támogatásával kapcsolatban, de szervezete, a 99 mozgalom ezzel a mai napig adós maradt. Az Action for Democracy adott pénzt, vagy bármilyen támogatást a 99 mozgalomnak? Szerintem akkor még, amikor ez a mozgalom aktív volt, nem is létezett ez az alapítvány. Ez miért van? Nem vagyok teljesen biztos, de nem adott. Az miért van akkor, hogy a honlapján, mármint az Action for Democracy honlapján fel van tüntetve a 99 mozgalom egy olyan szervezetként, akinek adott támogatást? Akkor látja, rosszul tudtam. Nyilván a támogatás mértéke az annyira elenyésző volt, hogy nem volt jelentősége, de ebből is látszik, hogy nem követem ezeket az ügyeket. Tehát akkor lényegében az ön által fémjelzett mozgalom kapott pénzt Amerikában? Hát én ezt most öntől hallom, de ezek szerint akkor így van. Próbáltam még ennél is többet megtudni az egyre szövevényesebbnek tűnő hálózat működéséről és a kövér amerikai kampánydollárok útjáról. Ezért megkérdeztem Karácsony Gergely 99 mozgalmának tagjait is. Hát ha ők többet tudnak. Az a helyzet, hogy nekem különböző szerződéseim vannak, amik egyrészt a 99 Magyarországnál is, hogy én nem nyilatkozhatok. Mit gondol arról, hogy a 99 mozgalom is kapott támogatásokat az Egyesült Államokból? Én azt gondolom erről, hogy további szép napot kívánnak önnek. Fogalmam sincs, hogy a Soros György, ugye magán a támogatással se tudok, arról sem, hogy a Soros György nem tudok erről. Nem adtam fel és mentem tovább. Egészen pontosan Török Bálint villa negyedében, ahol csak ilyen, szerénynek nehezen nevezhető házak vannak. Ide van bejegyezve a 99 mozgalom és annak elnöke is, Perjés Gábor, a Párbeszéd, vagyis Karácsony pártjának második kerületi önkormányzati képviselője. Az elnököt telefonon értem el. Ön ennek a mozgalomnak az elnöke, nyilvánvalóan önnek kell tudnia a pénzügyekről. Ebben nem menjünk bele, úgyhogy én most nem tudok nyilatkozni. De hát mibe menjünk bele? Hát ön az elnöke annak a mozgalomnak, amely az Egyesült Államokból kapott a kampányra pénzeket. Uram, nem nyilatkozom. De miért nem nyilatkozik? Mert nem nyilatkozom. De hát ez fontos lenne, hogy a magyar... Nem nyilatkozom, uram, leteszem a kagylót. A magyar nézők képben legyenek azzal, hogy egy Karácsony Gergely filmje ezt a szervezetet az Egyesült Államokból támogattak. Van olyan ember ezen a földön, aki milliárdokat ad politikusoknak kampányra, és semmit nem kér cserébe? Ez azért elég furcsa lenne, hiszen mégiscsak milliárdos üzletemberekről van szó, akiknek érdekeik vannak. Ezzel a kérdéssel fordultam Horváth József biztonságpolitikai szakértőhöz. Nincs ingyen ebéd. Ezek a külföldi tőkés csoportok alapvetően azt szeretnék elérni, hogy a számukra szimpatikus politikai erőket segítsenek, hatalomba erősítsenek meg, majd ennek a következő lépéseként pedig azt mondják, hogy milyen jó, hogy én téged segítettelek, akkor légy szíves, segíts nekünk abban, hogy a hozzánk közel álló üzleti csoportok piachoz jussanak, vagy éppen egy privatizálandó területen előnyt élvezzenek. Bármennyire is szeretnénk, amerikai dollármilliókat nem lehet csak úgy eltapsolni. Még akkor sem, ha az ember éppenséggel az összes létező baloldali párt miniszterelnök jelöltje. A politikában ilyen típusú tömegű pénz nincs. Megtanulta ezt a leckét Márki-Zay Péter is, aki az összbaloldali kampányban bizony vaskosan támaszkodott néhány amerikai tanácsadóra.
Ám ezek a tanácsadók a baloldali politikusok szerint is tanácsok helyett inkább parancsokat osztogattak a baloldal pártjainak. Nem is szerencsés az, amit az amerikai tanácsadók is, hogy állandóan Putyin ellen hergelték a magyar társadalmat. Ez lehet, hogy Lengyelországban működik, de a belső kutatásaink világosan megmutatták, hogy tisztában voltak a magyarok, a bizonytalanok. A választásokat követően az ATV-ben beszélt arról, hogy a választási kampányban ugye lényegében megkapta szinte Karácsony Gergely csapatát, vagy azt a kört, aki Karácsony Gergellyel dolgozott. Karácsony Gergely stábja, de mondhatnám akár az ő kampány rendezvényét szervező csapat egy az egyben ugyanaz a csapat volt, aki az én kampányútjaimat szervezte, pontosan ugyanazok az emberek. Ez valóban így történt? Igen, ahogy mondtam, tehát akik a Karácsony Gergelyt támogatták az előválasztási kampányban, ők engem támogattak utána miniszterelnök jelöltként a kampányunkban. Ez a csapat, ez mit jelent egyébként? Tehát milyen munkákat, milyen segítséget szakértelem, jelent? kutatás, stratégiai irányok, kommunikáció. Ezek az amerikai tanácsadók folyamatos nyomás alatt tartották a baloldali pártokat, és itt egészen pontosan a háborús álláspontra gondolok. Mindent, amit a NATO szövetségi rendszere megenged, azt nagyon szívesen segítenénk. Akár katonai segítséget is biztosítaná. Hát, hogyha a NATO úgy dönt, akkor akár katonait is. A baloldali pártok tehát annak a lehetőségét sem zárták ki, hogy Magyarország a nyugati országok oldalán katonai eszközökkel is szálljon be az orosz-ukrán háborúba. Ez pedig tökéletesen egybevág azon üzleti körök érdekeivel, amelyek mostanában komoly pozíciókat szereztek az ukrán piacokon. Elég, ha az energiaiparra, az ukrán termőföldekre és egyéb mezőgazdasági beruházásokra, vagy éppen Soros György fiának hadipari részvényeire gondolunk. A baloldallal szemben a magyar kormány álláspontja az elejétől fogva világos volt. Se katonákat, se fegyvereket nem küldenek a harctérre. Most a legutóbbi választás versenyben azért azt mondani a magyar választóknak, hogy nekünk Ukrajna mellett akár katonákat vagy fegyvereket kell küldenünk, a magyar társadalom ezekre a hívó szavakra abszolút elutasító módon reagál. De még itt sem állt meg a baloldal, ugyanis amikor előkerültek a brüsszeli háborús szankciós tervek, ők akkor is azonnal a magyar érdek átgondolása nélkül elkezdték támogatni azokat. Karácsony Gergely látszólag zárt körben, de erről is kifejtette a véleményét, amikor az Ál Klicskóval beszélt. Igen, a magyar kormány az a rossz oldalon áll ebben a konfliktusban, és szankciókat csak nagyon nehezen sikerült keresztülvinni, de azért örülök annak, hogy létrejött a szankciós csomag, és Magyarország végül sem tudta ezt megakadályozni. Aki külföldi pénzt fogad el, az külföldi érdekeket fog képviselni, ellentételezésként az adott ország érdekeit háttérbe fogja szorítani, ez törvényszerű. Az ilyen nem államférfi, hanem ügynök, és ügynökként kell kezelni. Egy politikai párt külföldi támogatása sosincs ingyen. Az bizony mindig az adott ország polgárainak kell kifizetni, dráguló árakban, közüzemi díjakban, eladott állami cégekben. A történetnek viszont még korán sincs vége. A süllyedő hajóról ugyanis menekülni kezdtek a szereplők. Márki Zaj emlékezetes bejelentése óta az Action for Democracy-nál is nagy sebességgel láttak neki a nyomok eltüntetésének. Egyszerűen írt be a Google-be a szervezet nevét. Csodák csodájára néhány magyar híren túl ma már szinte semmilyen találatot nem dob ki se a Google, se más nagyobb kereső az Action for Democracy-ra. Érdekes emellett, hogy miközben a hálózat és az Action for Democracy éppen nagy takarít és a külföldi kampánytámogatás nyomait tünteti el, aközben mozgásban is maradtak. A minap éppen az állítólag Budapestről elüldözött, de továbbra is itt működő CEU-n látták vendégül a Soroshoz közel álló alapítványokat, NGO-kat és politikai aktorokat. Mit kértek az Egyesült Államokból ezért a pénzért? Ön szerint az előfordulhat, hogy valaki ad pénzt és nem vár el érte valamit cserébe? Ahogy finoman szólva, az is érdekes, hogy mielőtt Karácsonyt megkérdeztem az amerikai támogatásról, még ott volt a 99 mozgalom neve a támogatottak sorában a honlapon.
majd utána nem sokkal eltűnt onnan. Hogyha megengedi, megmutatnám, hogy itt van az Action for Democracy honlapján a 99 mozgalom, még mielőtt beszélgettünk. Igen. Majd miután beszélgettünk, fél órára rá eltűnt. Tehát mire visszaértem a szerkesztőségbe, nem eltűnt. valós helyzetet jelentett, és ezért vették le. Tehát akkor én jeleztem önnek, hogy igen, ez... Igen, hát ez... De hát akkor ez megtörtént, ez a telefon Korányi Dáviddal? Én kérdeztem, hogy miért van ki a honlapon, miközben nem kaptunk támogatást, és le is vették. De akkor miért volt kint a honlapon? Ez nyilván a szakmai együttműködést összekeverték a pénzügyi támogatással. De akkor szakmai együttműködés volt önök és az Action for Democracy között? Támogatják a rendezvényeket. Korábbi kérdésem után Karácsony Gergely személyesen hívta fel Korányi Dávidot az Action for Democracy honlapján szereplő információk miatt, majd a 99 mozgalom eltűnik a támogatottak közül. És Karácsony közölte Korányival, hogy nem tart igényt a jövőben a munkájára. Vagyis a főpolgármester megint másra hárította a felelősséget, ahogy szokta. Ez beismeréssel ér fel. Megszüntetni Korányi szerződését, miközben ő volt az összekötő a Soros dollárok és a baloldal között? Mi ez, ha nem a nagy takarítás? Egyértelmű, hogy a rendszerváltás utáni magyar politika történet eddigi legjelentősebb külföldi beavatkozásával van dolgunk, amely következményekért kiállt. A magyar jobboldalt és a magyar miniszterelnököt külföldi erők, külföldi dollármilliókkal akarták megbuktatni, külföldi titkosszolgálati módszerekkel és segítséggel, és a magyar ellenzék lelkes asszisztálásával. Jó hír, hogy a Mindenki Magyarországa mozgalomhoz érkezett dollármilliós amerikai támogatás ügyében csalás és pénzmosás miatt rendőrségi nyomozás indult. A történet példátlan, de a baloldal külföldi támogatásai nem egyedülállóak. Nem Márki-Zay Péter volt ugyanis az első politikus, aki beismerte, hogy a magyar baloldalt külföldről pénzelik. Én voltam ennek a pártnak az elnöke. Sok helyről vándorolt oda pénz, Európából nem vagyok. Ahonnan meg vándorolt, azt meg jobban nem tudjuk. Ha tetszett a filmünk, kérlek nyomj rá egy lájkot. A videóval kapcsolatban várom a véleményedet itt a kommentek között. Ha pedig kíváncsi vagy még hasonló oknyomozó és más érdekes tartalmakra, ne felejts el itt a videó alatt feliratkozni a csatornára. Köszi, hogy velem tartottatok, hamarosan folytatjuk.